közös szilveszter, évköszöntő a templom téren. Kemény utolsó napok, elfagyó vízcsövek, szél és havazás. Családi hagyomány már az apák és fiúk focitorna. Köszöntöm Önöket, ez a JTV heti híradója az új év első vasárnapján. Ismét együtt szilveszterezett János Somorja. A templom téren tűzi játékkal, forralt borral, vidám hangulattal és közös himnusz énekléssel köszöntöttük az új esztendőt. Hiába volt hideg, megtelt a Szent Jánosi főtér bulizókkal éjfélre. Mióta tart a parti, és mi vár még rátok az éjjel folyamán? Inkább 4 óta tart. És mi vár még ránk, hát? Ki tudja, hogy reggel hol futunk össze? Még lehet reggel 5-kor találkozunk valahol. Egyelőre maradunk a téren, és meglátjuk, hogy hogyan alakul a hangulat és az itteni parti. Aztán a legvégén úgyis házi buliba torkolik minden. Ha itt egyelőre barátokkal találkozok és barátokkal beszélgetek, köszöntsük egymást. Otthon meg majd a családdal, holnapi nap, vagy mai nappal. Én nagyon jól érzem magam, meg látom a többiek is, és örülök, hogy ezt így megrendezik minden évben. Búcsúztassuk az évet és kezdjük az új évet. Nagyon jó, én úgy érzem. Volt, akit a tánc, másokat a vonatozás fűtött. A hangulatról DJ Jakab gondoskodott. Idén a villogó szarvak voltak a buli alapkellékei, de különleges fejdíszek is akadtak. A gőzölgő forrált bort a polgármester és segítői kínálták az ünneplőknek. Milyen a hangulat itt a pult mögött? Itt a munkahangulat van, tehát itt nem bolondozunk és nem marha, itt munka van, itt munka van. Mekkora a pörgés, mennyire vannak sokan? Most nagyon sokan lettek. Öntögetik egymás poharába, egymás szájába, most nagyon megy a dolog. Én azt gondoltam, hogy kevesebben lesznek, mert nagyon hideg van, de örülök neki, hogy legalább annyian voltak idén is, mint tavaly. Éjfélkor megkondult a templom harangja, aztán a himnusz hangjaival köszöntöttük 2015-öt. Éjfél után aztán a jó kívánságok áradata és a tűzi játék következett. Csodálatos volt a tűzi játék, remek volt, sose volt ilyen szép. Mennyire potyogott bele a szemedbe a pernye, mert én még most se látok. Még a számban is van. Milyen íze van annak a forralt bornak, amiben belepotyog ez a pernye? Hát olyan rostos. A hangulat éjfél után is kitartott. A leglelkesebbek még sokáig maradtak bulizni a táncsátorban. Keményen búcsúzott az óesztendő. Múlt vasárnaptól a hó, a szél és a hideg okozott gondokat a városban. Hóátfúvások nehezítették a közlekedést, az új évben pedig az ónos eső adta fel a leckét az úttisztítóknak. Mínusz 13 fokot és nagy szelet jósoltak az előrejelzések, végül a szél gyengülése miatt mínusz 7-10 fokig süllyedt a hőmérséklet. Veszélyhelyzeti melegedőt nyitott a város az orvosi kombinát várótermében, amit többen igénybe is vettek. A hideg idő szerencsére nem okozott tragédiát, balesetet a városban. A vízcsövek azonban nehezen bírtak a faggyal. Szilveszter délelőtt ki kellett zárni a víztornyot János Somorja vízellátásából, mert elfagyott egy cső a toronyaknájában. Az Aqua Kft. Helyi munkatársai gyorsan kijavították a problémát, így a lakosság kisebb nyomás ingadozásokat vehetett csak észre. A házaknál is adottak bajok a rosszul védett vízóráknál. Sokan nem szigetelték le megfelelően az aknákat, vagy épp a rossz szigeteléssel okoztak nagyobb bajt. Most nagyon sokan betekerik a vízóraknát ruhával, de el szeretném mondani, hogy ezzel pont az ellenkezőjét érik el, mert lehűtik a vezetéküket, ami bejön a lakásba. A legjobb szigetel a levegő. A vízórakna az levegővel van tele, úgymond. Ha a tetejét légmentesen lezárja, ott nem fog tudni elfogyni abba semmi se. Illetve, hogyha nincsen kerti csap, ami feláll az aknából, ami szintén el tudja hozni a hőt, nem fog elfogyni vízóra egy sem. Szép dallamok köszöntötték az új esztendőt János Somorján. A sok fellépőt felvonultató, immár hagyományos újévi koncert ismét a Művelődési Házba várta a helyi közönséget, hogy együtt ünnepelhessék 2015-öt. A János Somorjai Alapfokú Művészeti Iskola tanárainak játéka nyitotta idén a 8. újévi koncertet. Lakatos Tamás, mosómagyaróvári zongoraművész Erdész Gáborral közösen lépett színpadra. De a zeneiskola növendékei is könnyed összeállítással köszöntötték az új esztendőt és a résztvevőket.
Kimlei, mai Dunai énekkar most járt először János Somorján. Összeállításukban horvát és magyar dalok egyaránt szerepeltek. Az énekkar 21 éve alakult, hogy a helyi hagyományokat megtartsák és a fiataloknak is továbbadják. Elmondhatjuk azt, hogy nagyon szeretünk összejönni, hetente egyszer próbálunk, és mindig készülünk valamire. Tehát feladat mindig van. Mindig új énekeket tanulunk, tehát a repertoárunk már nagyon-nagyon széles. Úgyhogy van miből válogatni, de mivel most vagyunk itt először, megpróbáltuk a legrégebbi dalokat előadni. Regina Schetzner harmonikán komoly zenei műveket játszott. A János Somorjai Fúvós Egyesület indulókat, polkákat és keringőket adott elő. A koncerttel minden évben az örömszerzés az Egyesület célja. Nagyon tetszett, tehát olyan megható zenéket játszanak mindig a zenészek, és minden évben itt szoktam lenni. Hát most ugye új énekek, karosokat látok, a horvát nemzetiségiek. Hát mivel a párom is ugye szlovák, azért rokon nyelv, én nagyon meghatódtam. Hát a Venesz Jóskáék, a János Somorjai Fúvós Egyesület, meg tényleg azt mondom, akármikor lehetőségem van, akkor mindig elmegyek és meghallgatom őket. A János Somorjai Fúvós Egyesület idén ünnepli fennállásának 50. évfordulóját. A koncerten befolyt adományokat az idei jubileumi év programjaira fordítja a zenekar. Az elmúlt években az Egyesületben zenélőket is szeretnék felkeresni és egy közös koncertet adni. A Jákóga Fesztivál keretén belül fogja a közönség ezt végül is észrevenni. Egy picivel talán az 50 évet fogjuk jobban kiemelni. Szeretnénk bemutatni egy-két dolgot. Reméljük, hogyha lesz a lehetőség, akár egy DVD-t is összeállítunk, illetve egy írásos anyagot szeretnénk kiadni. A műsor végén közös kocintással köszöntötték az új évet a résztvevők és a fellépők. Apja, fia, mondogathatták büszkén az apukák idén is a hagyományos apák-fiúk focitornán a sportcsarnokban december 30-án. De a fiúk is büszkék lehettek, hiszen idén sok év óta először az apák győztek 9-8-ra. A 11 éve tartó sorozatban ez 5 éve nem sikerült a szülőknek, hiszen az egykori kölykökből képzett labdarúgók lettek. Hangsúlyozták, a közös játék és a szülő-gyermek kötelék a legértékesebb ezen a napon. Ezúttal már két profi futballista, Madarász Márk az NB2-es Gyirmót, valamint Nikházi Márk az NB1-es Dunaújváros labdarúgója is pályára lépett. Az előző szezont 3 fontos góllal befejező játékos itthoni edzéseibe is jól illeszkedett az ünnepi torna. Mint elmondta, örül neki, hogy több fiatal, serdülő labdarúgó is beállt már a csapatba, ami biztosítja a torna jövőjét. Nem tudom, hogy mikor kezdődött először ez az apa-fia, de az biztos, hogy amikor elkezdődött, akkor én is ilyen kicsi voltam, mint ők. Hát a mostani fiataloknak, meg tényleg akik most is itt vannak, az a lényeg igazából, hogy tényleg szeressék, amit csinálnak, és minél többet próbáljanak a labdával és a pályán tölteni, mert megéri tényleg. Híreink végén köszönöm figyelmüket! A JTV évvégi krónikáját és a szilveszteri körjáratot már megtalálják videótárunkban. Tartsanak velünk jövő héten is, viszontlátásra!